Sziasztok, üdv a csatornámon! Én Bacskai Péter vagyok, és szeretném nektek bemutatni a Bentley Continental GT-t. A Bentley Continental GT modell története egészen az 1994-ben bemutatott Java tanulmány modellre vezethető vissza. Ekkor merült fel ugyanis az igény az akkor még a Bentley márkát tulajdonló Rolls-Royce vezetőségében, hogy kifejlesztenek az akkori modelleknél kisebb méretű, ugyanakkor nagyobb számban gyártható típust, mellyel az akkor eléggé szűkös vevőkört szerették volna bővíteni. Bár a Java végül nem került gyártásba, mégis koncepcióját tekintve a Continental GT elődmodelljének tekinthető. Erre egyébként a belső tér dizájnjának hasonlósága is utal. A Continental GT végül 2003-ban már a Volkswagen csoport tulajdonlása alatt került gyártásba, és bár karosszériájának legömbölyített vonalvezetése kissé megosztóvá tette a típust, főleg az elődmodell szögletességéhez hasonlítva, bemutatása után mégis rövid idő alatt nagy népszerűségre tett szert. A sikerre való tekintettel 2005-ben érkezett a 4 ajtós modell Flying Spur néven, majd 2006-ban mutatkozott be a GTC Cabrio. Az itt bemutatott modell egy 2007-es Continental GT, Mulliner csomaggal felszerelve, ami nagyobb méretű 21-es felniket, illetve az egyedi beltér kialakítás jelöli, melynek részei a magyaróbarna bőrborítás, az ülések és az ajtókárpitok gyémánt mintázatú varrása, illetve az ülésekbe hímzett Bentley logó is, valamint az alapmodellhez képest igényesebb krómváltókar található a járműben. A korábbi Bentley modellekhez képest jóval modernebb formavilág ellenére azért megmaradtak olyan klasszikus stílusjegyek, mint a hatalmas krómozott hűtőrács, a dupla kerek fényszórók és a jól látható szárnyas Bentley logó, melyek már messziről összetéveszthetetlenné teszik a típust. Ha pedig a stílusjegyek nem lennének valakinek ismerősek, akkor a méret az, ami első pillantásra kiemeli a forgalomból az óriási Tourer kupét. A motorválasztékot egyetlen opcióként az a 6000 köbcentis W12-es motor jelentette, mely megtalálható volt az akkori Audi A8-ban és a Volkswagen Phaetonban is, azonban a Continental GT-ben a motor kapott 2 darab turbofeltöltőt is, így teljesítménye 560 lóerőre nőtt, ami akkoriban a szupersportautók szintje volt. Maga a motorblokk teljesítmény felül is mondhatni autótörténeti különlegesség, gyakorlatilag 2 darab Volkswagen VR6-os blokk összeházasításából készült, így vált a 12 hengeres motor igazán könnyű és kompakt méretűvé. A Volkswagen rokonság bár több ponton is utolérhető, maga a padlólemez is közös a Phaetonnal, illetve a beltér egyes kezelőszervei közt is találunk egyezéseket, mégis a beltérben helyet foglalva egyértelművé válik, hogy a Continental GT teljesen más ligában játszik. Brutális mennyiségű bőr, rengeteg fa és a fémkezelőszervek emelik a beltér exkluzivitását jóval a Volkswagen Phaeton és az Audi A8-as szintje fölé. Nem véletlen a klasszikus analóg műszerek kékes csillogása, a mutatók zafírüveg mögött foglalnak helyet akár egy luxusóra esetében, és ha már luxusóra, a műszerfalon trónoló analóg óra szerkezetét a Breitling szállította. Az exkluzivitás nem merül ki az anyaghasználatban. A szervós ajtó finom csukódása után fellépő súlyos csendben, mintha egy széf ajtaját zártuk volna magunkra. A magas övvonal és a műszerfal, valamint az összeszerelési minőség valami igazán különös masszivitás érzetet ad az autónak. A csendet a gombnyomásra induló motor mély moraja töri meg, és kisgázadásra finom vonulással gördül ki a parkolóból a guruló Trezor. A masszivitás érzet menet közben is megmarad, a kormány finom feszes, átjön rajta, hogy közel 2,5 tonnát terelgetünk vele. Nagyobb gázadásra a széf csatahajóvá válik körülöttünk, a hosszú orr kissé megemelkedik, a kipufogó mély dübörgése távoli hangorkánnál erősödik, mi pedig a hátunkon érezzük a 650 Nm gyorsító erejét, melyet állandó összkerékhajtás közvetít az aszfalt felé. A külső megjelenés, a belső anyaghasználat és a motorerő mellett a W12-es hangzása az, ami igazán különlegessé teszi az autózás élményét a Continental GT-vel. Így jegyezném meg, hogy a Bentley a 2018-ban bemutatott harmadik generációt már csak a V8-as erőforrásokkal szereli, sajnos nagy az esély arra, hogy több ilyen motor, mint a W12-es már sohasem fog elkészülni.
állítható magasságú és keménységű légrugós futómű nagyon jól simítja az úthibákat, és amennyire érződik az autó tömege lassú krúzoláskor, komfortmódban, annyira nem érződik a súly tempós kanyarodáskor, sportállásban. A menetteljesítmények is szupersportautóhoz méltóak, a végsebesség 318 km/h, a 100-as tempót pedig kevesebb, mint 5 másodperc alatt éri el az autó. A menetteljesítmények brutálisak, de mi újság a fenntartási költségekkel? A fogyasztásról azt gondolom, egy ilyen modell esetében nem is kellene szót ejteni, de azért megemlítem, hogy óvatos lábbal 20 liter alatti átlaggal is el lehet járni. Ami viszont meglepő, hogy a Volkswagen rokonságnak köszönhetően bizonyos alkatrészek abszolút jutányos áron elérhetőek. Például egy első féktárcsa szett már 50 000 forintért megvásárolható, egy olajcsere esetében a motor 14 literes olajkapacitása az, ami kissé megemeli a költségeket. Mindent egybevetve azonban azt gondolom, hogy az újkori, közel 70 millió forintos vételárához képest egy abszolút fenntartható típusról van szó, még így 10 évesen is. A bemutatott autó egyébként eladó, a hirdetés linkjét megtalálod a leírásban. Amennyiben tetszett a bemutató, kérem egy lájkkal jelezd felé, és ha érdekelnek hasonló autós, motoros tartalmak, kérem kövess csatornámat, és kapcsold be az értesítéseket is, hogy mihamarabb értesülj az újdonságokról. Köszönöm a figyelmet!